No, hát üdv mindenkinek, megmutatnám, hogy az elmúlt 2-3 napban mivel szorgoskodtam. Összedobtam egy barbekűt, egy amerikai típusú barbekűt, vagy mi amerikai mintára talán inkább így helyes készült barbekűt. Ez egy házi tárgy, ez minden abszolút, ami benne van, az újrahasznosított anyag, ami ház körül volt kidobva, és akkor kicsit megmutatnám, hogy hogy néz ez az egész ki. Az egésznek az alapja, az ugye ez a víz boiler volt valamikor, amit ugye egy flexel kivágtam, majd laposósat görbítgettem kézzel, és ebből készült el aztán ez a keret. Ez azért kell, hogy majd a füst innen ne jöjjön ki. Belül még nincs teljesen kiégetve, tehát ez most még így a munkálatok után még egy kicsit ilyen rozsdafoltos ez az amaz, de majd jó lesz. Ott a hőmérő, ugye itt a fogantyú, tehát igazából körbe ki kell vágni a valamilyen tartályt. Én most erre ezt a jó masszív, hát legalább ilyen kettes falu vízbojlert használtam. A hátsó részen, mivel ott nem lehet ilyen szegélyt tenni, tehát olyat, ami itt van, mert akkor nem tud ő nyílni, tehát itt nem lehet ilyet tenni, mert akkor nem lehet kinyitni a zsanérokról. Ide belülre került a laposvas, tehát oda, nem tudom, hogy látszik-e, lett felhegesztve. Aztán, hát, úgy annyira nem szép, viszont remélem, hogy jó lesz, már az első próba tüzelése azért megvolt. Be kellett ezt foltozni, itt körbehegesztettem egy darab lemezt rá. Na most ez az a rész, amiben ugye a grillrácsok vannak, itt lesz aztán a hús, itt egy olyan 100 és 120 fok között kell sütni. Ez egy olyan hőmérő, ami nekem itt hol volt, megvolt egy vízkazánból, ezt hasznosítottam itt újra. Remélem nem fogom túlépni a 120 fokot, ha igen, akkor max megdöglik, és akkor rászánom magam, hogy vegyek egyet. Ezen az oldalt van a kémény. Ugye itt fog kijönni majd a füst, ez egy szintén egy ilyen darab vassal lett idefogva. Kémény az egyenlőre így néz ki, ide majd még kerül egy valami, amivel tudom szabályozni a kiáramló füstöt. Fejben már létezik, gyakorlatban még nem. Illetve ezen az oldalán jön be a füst, szintén egy ilyen rozsdamentes acél csövön. Ez egy direkt kémény cső, állítólag valami, azt hiszem, ha jól emlékszem, 1000 fokig bírja, legalábbis a gyártó szerint. Aztán itt van egy régi Einhell márkájú hidrofornak egy tartája, amit újra lett hasznosítva. Erre is ugye vágtam egy kis ajtót, ez is megkapta szépen ezt a bizonyos vaskeretet. Most már ugye ki lehet nyitni. Kicsit sötét van, már esteledik, de azért megmutatnám, hogy itt belül ez a tűztér, ugye? Itt egy ilyen lemezből, még ez nem volt használva, tehát még le kell égjen a festék, össze eszkabált cucc van. És lényegében ugye ide kerül majd be a parázs, majd arra aztán a fadarabok, ami a füstöt szolgáltatja, hát még a kezem az még koszos, mert egész nap ezen dolgoztam. Itt alul pedig van egy levegő csap, egy szabályozó csap, amit innen lehet mozgatni, és innen tudom lényegében több vagy kevesebb levegőt szolgáltatni az égéshez. Ezzel tudom szabályozni lényegében az égési hőfokot. Most ide visszateszem. Tehát ide egy kicsi parázs jön, ezzel felfűtjük az egészet. Főleg azt ugye a fenti részt, amikor az már elég meleg, akkor itt a kis parázs tetejére egy-két kis olyan fadarabot teszünk, ami hát megfelelő, nekem van diófám, cseresznyefám, illetve használt hordóból darabok, úgyhogy ezeket fogom majd különböző hát kísérletekhez használni, lássuk melyiknek milyen íze van, melyik hogy jön ki. És a levegőt ilyenkor egy kicsit rázárjuk, tehát ne lekapjon túl sok oxigént, ugye erre való az alkalmatosság itt lent, és ilyenkor az a fa az nem égni fog, hanem csak füstölni, ez a füst feljut ide, és itt egy nagyon-nagyon lassú sütésen, tehát egy ilyen 100-110 fokon
megfelelő ízű vagy illatú füstben fog csücsölni a husi, majd innen a füst ott fog távozni, de ugye ezt majd még meg kell oldanom, hogy itt egy nagyon egyszerű ilyen, mint a régi, nagyon-nagyon régi traktorokon vagy kamionokon volt egy ilyen klappantyú, egy olyat szeretnék ide beszerkeszteni. Ugye ide kapott egy kis tálcát, amin lehet dolgozni, lent pedig egy olyan részt, ahol a tűzifát vagy egyéb ilyesmit lehet használni. No, hát így néz ki. Egyébként egy nagyon egyszerű alkalmatosság. Egyszer már ide be volt fűtve, úgyhogy a füst az nem igazán szivárog, tehát így elég jól zárt az egész. Úgyhogy remélem jól fog működni. Akinek kedve van hozzá, ez tényleg nulla pénzből, háznál megtalálható limlomból össze lehet dobni. Aztán lehet egy igazi barbekűt csinálni. Ugye nálunk inkább csak a grillt, vagy a tárcsát használják, de hát akkor miért ne próbáljuk ki ezt az igazi amerikai találmányt is. No, hát kb. Erről volna szó.